Gasztronómiai magazinokkal foglalkozom, print magazinokkal. A Good Food magazin és a Prima Konyha magazinnak vagyok a főszerkesztője. Mind a két lap havi megjelenésű lap. Az egyik egy angol tulajdonú, tehát angol recept alapú történet, a másik pedig egy inkább magyarosabb vonalat képvisel. Tavalyi év őszén voltam először Lengyelországban. Nem sok elképzelésem volt Lengyelországról, a lengyel zászlót, lolkabolkát és a vajkaramellát leszámítva, és egy óriási pozitív csalódás volt, egy nagyon nagy élménnyel tértem haza, mind kulturálisan és mind gasztronómiai szinten. Varsó volt az első állomás, Poznan, Krakkó, és tavaly még Zakopánéba is eljutottam. Személy szerint nekem Varsó egy ilyen óriási nagy metropolita történet. Mindez egy két arccal, egy nagyon modern és egy régi dolog, ami tökéletesen találkozik egymással, nem zavaróan, nagyon otthonos, de nekem túl nagy, túl zsúfolt. Második helyen Krakkó, ami szintén egy nagyobb dolog, de az már inkább ilyen ember közelibb. És hát a nagy kedvenc az mindenképpen Poznan. Egy olyan hely, ahol egyébként el tudnám képzelni, hogy ott élek. És ezt éreztem végig, hogy otthonos. Tehát egy fél pillanatig nem éreztem azt, hogy egy idegen külföldi városban vagyok. Azt éreztem, hogy mind a közlekedés, mind az emberek, az utcák, az utcaképek olyan barátságosan, otthonos hangulatot árasztanak, és hát nyilván mindenhez azért az óvárosi rész egy ilyen kincses ládaként kapcsolódik. Nekem egyébként például Zakopane nem volt egy ilyen nagy kedvenc, mint amennyire felkapott turista központ. Tehát, ha ajánlanom kellene, akkor például Zakopane lenne a lista végén. Tehát, hogy sokkal hamarabb tenném Krakkót, vagy Poznant, mint Zakopánét. Én nagyon-nagyon szeretem a hegyeket, erdőket, és mégis Zakopána volt az, ami a legkevésbé fogott meg, nem tudom. Lehet, hogy a tömeg, arra egyáltalán nem vágynék például, hogyha elmegyek kikapcsolódni, akkor ilyen hömpölygő tömeggel találkozzak. Nem tudom, valahogy Krakkó és Poznan inkább egy ilyen kis ékszerdobozra hasonlított nekem, és Zakopána pedig már egy ilyen nagyon-nagyon turista fellegvár. Mindhárom városnak az óváros része volt az, ami leginkább megfogott. Nagyon-nagyon lenyűgöző volt az a történelmi vonal, hogy bár minden is lerombolódott, de ők ezt újraépítették úgy, mintha régi lenne. Hogy templomok úgy néznek ki, mintha márványoszlopok lennének benne, de igazából az nem az, csak úgy van megcsinálva. És ugyanez az óvárosi rész is, hogy úgy néznek ki a házak, mint hogyha azok az 1800-as évekből maradtak volna ott, de közben meg újonnan vannak felépítve. Nekem ez nagyon-nagyon tetszett, tehát hogy nem próbáltak egy mű dolgot felhúzni, hanem törekedtek arra, hogy az olyan legyen, amilyen volt. Ez mindenképpen mind a három városban nagyon tetszett. Varsóban nagyon-nagyon tetszett egyébként a modern része, az üvegpaloták, felhőkarcolók. Egy érdekes látvány volt szerintem így budapesti fejjel, hogy itt mennyire ellene vagyunk ezeknek a felhőkarcolóknak, de közben meg mennyire jól tud működni egy városba, hogy nem lesz életidegen. Minden utazásom előtt aggódom egy kicsit, még gasztrósként is, hogy mi vár egy olyan országban, ahol még nem jártam, és nem ismerem annyira a gasztronómiáját. Azt hiszem, hogy Lengyelország volt az a hely, ahol ugyanazt érzem, mint amit a városoknál mondtam, hogy otthonos. Tehát az, hogy azok az alapanyagok, amiket mi itthon használunk, azok ugyanúgy jelen vannak. Tehát krumpli, tészta, káposzta, hús. Tehát szerintem egy magyar embernek ennél otthonosabb dolog, vagy otthonosabb érzetet semmi nem kelthet. Tehát, hogy és mindezt úgy, hogy nem ugyanaz az ízvilág. Tehát, hogy egy egészen más világba csöppenünk, de közben azokkal az alapanyagokkal
játszanak, ami nekünk itthon jó barátaink. Tehát, hogy azt gondolom, hogy nem nagyon tud megrémiszteni senkit. Tehát nem az van, mint mondjuk egy keleti országban, hogy a fűszerezés, vagy egy tengerparti országban, hogy a tengeri herkentyűk, hanem hogy egy kicsit ilyen hazatalálás, de mégis valami más varázslat van az egészben. Az egyik nagy meglepetés számomra az Poznánban a Szent Márton croissant névre hallgató kifli. Nem is tudom, hogy mert bár croissantnak hívják, de hát ez egy erős túlzás volt croissantnak. Kaptunk róla egy mesét előzetesen, hogy ez egy nagyon-nagyon édes, nagyon-nagyon helyi különlegesség. Nem készítheti el akárki, csak az, akinek erre szakosodott vizsgája van. És hát nagyon vártam, hogy ez hogy fog kinézni, vagy mit akar ez a történet. Édes szájú is vagyok, szeretem az édességeket. Meglepett. Szóval, hogy croissantnak nevezni valamit, ami nem tudom, 400 g, tele dióval, nem tudom, mindennel is, hát az valami elképesztő volt. És mindez legalább 2000 kalóriával, egészen fantasztikus volt. Úgyhogy Poznánban mindenképp kóstolja meg mindenki, hogyha ott jár. Illetve még Poznánban nagyon fontos dolog a krumpli. El tudnak készíteni úgy fogásokat, hogy krumpli-krumplival, és még ezen túl is krumplival. Azt, amit mi csak köretnek eszünk, azt ők valami olyan művészi szintre emelték, hogy le lehet hozni úgy egy ebédet, hogyha csak krumplis alapanyagok vannak az ételben, az is tud olyat mutatni, amivel mondjuk nem feltétlenül találkoztunk még itthon, vagy találkoztunk, de nem így gondolkodunk a krumpliról. 2-szer jártam eddig Lengyelországba, mind a 2 utazásom után ajánlottam nagyon sok mindenkinek, és volt is, aki elutazott. Nem oda, ahol én jártam, de kedvet kaptak. Én mindenképp azt mondanám, hogy észak felé menjenek, és hogy ezeket a rejtett kisvárosokat, tehát hogy ne feltétlenül azokat a városokat keressék fel, amik ilyen óriási turista központok, vagy ahova mondjuk közvetlen repülőjárat jár, hanem hogy lehet, hogy egy kicsit több energiával el tudnak jutni olyan helyre is, ahol mondjuk akár átszállással, akár vonattal, vagy hogyha valaki nagyon vállalkozókedvű, akkor autóval egy nagyobb körutat meg tud tenni, de hogy mindenképp én a kisebb városok felé orientálódnék. Ha legközelebb mehetnék Lengyelországba, akkor szeretnék eljutni Gdanskba. Ez már egy régi vágyam. Hát, hogy még mielőtt szóba került volna, hogy Lengyelországgal így nagyobb barátságba kerülök, Gdansk egy olyan álomkép volt, ami azt gondolom, hogy előbb-utóbb most már megér egy misét, és hát most már azért eléggé közeli célpont lett, hogy közvetlen járattal el is tudunk jutni oda. Egy kicsit azt gondolom, hogy ilyen Krakkó, Poznán, de mégis a tengerpart egy más aspektusát fogja kihozni ennek a történetnek. Tehát én egy kicsit ilyen ékszerdoboznak tekintem, de valószínűleg van neki más oldala is, amit érdemes megismerni. Tehát nem csak ezt a mesebeli ékszerdoboz történetet. Amikor először voltunk, akkor részt vettünk egy pierogi tanfolyamon, és akkor elhatároztam, hogy csinálni fogok itthon. Nem csináltam azóta sem, de zsureket igen. Mindenkinek ajánlom, hogy ezt azért legalább egyszer évente készítsen otthon. Szerintem az nagyon sokban hasonlít szerintem a mi konyhánkhoz, vagy a mi alapanyagainkhoz, de a pierogiról még nem tettem le, szóval előbb-utóbb azért egy ebédet össze fogok hozni pierogi ügyben. Egy nagyon fontos dolog volt, ami döbbenetes volt minden egyes étkezésnél, hogy a lengyelek a kis adagot, mint olyat, azt nem ismerik. A normál adag viszont nagyjából azt gondolom, hogy a mi adagjainknak a 1,5-szerese. Szóval, hogyha valaki így neki áll enni éhesen, akkor semmiképp ne gondolja azt, hogy rendel 2-3-at, mert aztán utána csak a nehezen lélegzés fog menni. Mi túlettük magunkat nagyjából mindenhol. Zsurekből, pierogiból, mindenből.
Az az igazság, hogy minden egyes külföldi utamon próbálok megtanulni alapszavakat, legalább azért, hogy az idegenvezető vagy a helyi emberke jobban érezze magát, bár szerintem csak bohóckodunk ilyenkor. Nem jegyeztem meg egyetlen egy lengyel szót sem. Egy érdekességet jegyeztem meg, hogy a béka lengyelül nem azt mondja, hogy brekeke, hanem azt mondja, hogy rerekumkum.